Sziasztok, ebben a videóban egy ilyen tűzjátékot fogunk tesztelni. Kezdjük is. Ide leteszem. Sic, cicus. Sic. Halljátok, már nem áll meg. Ezáltal. Ugye? Ott a hóhát, ha megállítja. Mert hogy nálunk havazik. Gyerekek, várjátok egy kicsit, arrébb. Látszik, besült a tűz. Ennyi lett volna. Hát, nagyon gyorsan fújt a szél. Az alja nem ment ki, az alja nem jött ki, hanem itt a gyújtózsinórnál. Fú, de büdös nyomta ki. Úgyhogy sziasztok, ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot, ha még nem vagytok feliratkozva, iratkozzatok fel.